Na mehetsz. Ja. De arra, ja? Szia! Herceg László vagyok, postás. A szűz jegyében születtem. Szeretném neked bemutatni 3 legfontosabb segédeszközöt. Első a kerékpár. Második a Pierre Gardner retikül, és utoljára, de nem utolsó sorban pedig a vállalat által biztosított hűtött védőital, jelenleg jég formájában. Hát most, hogy így felszerelkeztünk ilyen vidáman, elindulunk dolgozni. Jó. Lekapcsolom, ezt már nem fog kelleni. Hát ez kurva jó. Na, mindjárt bele kukkantunk. Hát ez nagyon jó. Ez nagyon tetszik. Ez neked vicces?